nap leszállva eltűnt, mint egy fényes képzelet, s a sötét éj fátyolával elterül a föld felett, szívesen andalgok akkor a harmadtelt réteken, és a hallgató természet nyugodalmat ad nekem. Mintha agnak homlokára hint ezüstöt az idő, s nyugodalmat nyer végtére a sokáig szenvedő. Úgy talál-e föld nyugalmat, ha a nap lement, és a holdvilág magasról rá ezüstöt önt. Báró Eötvös Józsefet nem elsősorban a verseiről ismerjük. Nem ő az, aki a költészet napja alkalmából először eszünkbe jut. Nem volt olyan hatású költő, mint Petőfi, Ady vagy József Attila. De egy dolog miatt mégis különleges. Különleges nekünk, ercsieknek. Szerette ezt a települést, és megihlette ez a hely. Talán ez a vers is egy dunaparti, holdvilágos séta alkalmával született. Eötvös József békét és nyugalmat, örök nyugodalmat lelt Ercsiben.